frakció arra kérte a kormányt, hogy indítson nemzeti konzultációt. Vállalj gyermekeket, akik majd benépesítik a Kárpát-medencét, és nem hagyják, hogy idegenek elfoglalják azt. Hogy miért hoztuk létre a Néppártyán mozgalmat? A legfőképp azért, mert a tökünk tele van ezzel az ellenzékkel. Orbán Viktor személyesen dolgozta ki a rezsicsökkentésnek a politikáját, nem kis kockázatot vállalva. Központ, itt magas ég. Mire ideértünk, véget ért az idegenek meleg felvonulása. De még kószálnak itt páran. Hallották emberek, vigyázzanak, hogy el ne csúszanak a szaros kotonokon. Mellesleg indexesek is vannak a környéken. A felmerülő kérdések elől mindenképp térjenek ki. Ez háború! Ki vagyok én, kérdett tőlem, hogy a bizalmadat kérem. A rezsicsökkentés ebben a helyzetben nem tartható fönt. Ki találta fel a kereket? Valaki biztos feltalálta, mert nem volt kerék, most meg van. Hazaszeretet vezet. Ne habladjuljuk, a soros tervről beszélünk. Az ő személye, az nemzetbiztonsági kockázat. A Néppártyán állunk, Magyarország a tét. Fontos, hogy megakadályozzuk ezeket a rendezvényeket. Elegem lett ebből. A brüsszeli szankciós politika nem maradt következmények nélkül. Ti a civilizáció és a nemzetünk lebontásán dolgoztak. Valójában a halálos ellensége. Nem érdekel most, mit gondolsz a világról. A Néppártyán állunk, Magyarország a tét. Közép-Afrikában a Tuszi Hutu. Egy férfi, aki életvitelszerűen a nemi szervét, hogy másik férfinak a végbelébe teszi, utána elmegy egyszerre, megfogja a kincset, az egészségügyi kockázat. A perdöntő az, hogy érvényes, nem, vagy igen. Bármit mondtam eddig, az Indexnek mindig kifordították, úgyhogy tartsák meg maguknak a kérdésüket. Köszönöm. Hát ez veszélyes. Vesszen a kormány, győzzön a nép. Az, ha két férfi úgy él együtt, mint egy férfi és egy nő, az egy teljesen abnormális szituáció. Most az ember is tudja,
mondja, hogy ha meglát két férfi csókolózni, attól undorodik, az olyan, mint a kutyaszarba lépnél, érted? El fogok késni, és ez most ugye egy nem megbeszélt interjú. Nem tudna valami olyan kérdést feltenni, amire pozitívan lehet válaszolni? Erre kaptak megbízást Sorostól. Te ne szólj bele! Én ezt nem is tagadom el, köztünk van egy frontvonal, ami nagyon határozottan szeretnénk megállítani ezt a fajta folyamatot. Coca-Cola. Van még valakinek kérdése? Azt kérdezem már meg. A jéghideg, mit kérsz? Most megyek. Most egy másik dimenziót is túl kell élnie a magyar rezsicsökkentésnek. Várjatok. Tegyek el azt a kérdést, amire értelmesen tudok válaszolni. Ez meghaladja az én lehetőségeimet. Magyarországon a gyermekszületések száma jóval a nemzet megmaradásához szükséges szám alatt van. Demográfiai értelemben az ország haldoklik. Ez itt a legnagyobb probléma. Akár nem megyek el sehova, csak a kabátom megyek. Elképzelhető, hogy megőrülök, előveszek egy kalasnyikovot, és mindenkit lelők. A magyar rezsicsökkentés ez egy hungarikum. Védi a magyar családok energiaellátásának biztonságát és a megfizethető energiaszolgáltatást. Sajnálom, de tudnod kell, hogy legalább 2 gyermek világra hozatala nélkül te is okozója vagy Magyarország pusztulásának. Felrobbantom a nálam lévő rakéta kézi vágvető indítóval. De hogyan jutottunk el idáig? Én erre kaptam felhatalmazást. Hogy gondolja ezt? Én nem vagyok hajlandó együtt ülni egy ilyen emberrel. Ne vegye zokon parancsnok, de ez valami borzalmasan sikerült.